Figyelem, figyelem! Közhírré tétetik! Nagy napra virrat ma Pellért lakossága megrendezendő szüreti mulatságra. Befejeződött az idei szüret, a vigasságban bizony nem lesz szünet. Adatik tudtára a falu minden lakójának, apraja nagyjának. Megjött a szép ősz, a szüret ideje, megérett a szőlő, sok munkánk gyümölcse. Jöjjön el mindenki, ki nem béna vagy sánta, hogy az új termést megcsodálja. A kultúrban áll már a sátor, van ott minden, lophat aki bátor. De a gyümölcsöt csőszök őrzik, s a tolvajt, ha elkapják, a bíró elé vezetik, ahol bizony jól megbüntetik. Ezért ház ki magát lopásra szánja, jól meg legyen lakva a bukszája, hogy a kirótt büntetést megváltsa. Az, ki a csőszöket kiátsza, akár vendéget is hívhat szőlőlakomára, mégse soványodik le kedvenc tárcája. Ezért hát bátran tegyék próbára az őrök éberségét, s fogyasszák egészséggel gyümölcsink bőségét. Este a bálteremben másképp muzsikálnak, hajnalig vége sem lesz a bálnak. Szeretettel vár hát mindenkit a bíró, a bíróné és a csősznép.